Sziasztok! Ikerlángok számára megnézzük, hogy áll az ő kapcsolatuk, mi a helyzet az ő kapcsolatukban, megtudhatunk erről valamit, és úgy fogom csinálni, hogy 2 kérek a férfi oldaláról, 2 a nő oldaláról, és az én megközelítésem, vagy az én hitem szerint Ikellánk csak férfi és csak nő lehet, és nincsen más változat. Tehát ezért mondom, hogy férfi vagy nő. Jó, akkor az ő kapcsolatuknak a jelenlegi állapotára kérnék szépen 2 lapot a férfi részéről, hogy hogyan áll a férfi részéről ez a kapcsolat. És hogyan áll a nő részéről a kapcsolat. Úgy tűnik, hogy a férfi különösebben nem látszik, hogy valami nagyon rosszul érezné magát, szóval el van ugye a mindennapjaival, az otthonában, kellemesen érzi magát, nem jól, nem rosszul, el van. Tehát az ő megközelítése ennyi a kapcsolatról, nem különösebben látható, se plusz, se mínusz. De megkérdezzük azért, hogy mit jelent itt ez az el vannak dolog, tehát az örvendezés az mit jelent. Hát, és a házra is kérnék szépen. Na hát, így már elég érdekesen változtak a dolgok. Tehát így már mögé láttunk valójában, hogy az, hogy ő csak úgy el van, ez a felszín. A mélyben viszont egészen más dolgok vannak. Például itt van az, hogy a hétköznapi sima életvitel mögött ott van az érzés, amit ő úgy gondolja, hogy amit megakadályozza a múltja, megakadályozza az, amit ő a múltból hozott, azok a körülmények, az, ahonnan ő jön, az ő családja, az ő környezete, az ő mélyebb érzéseit, azt akadályozza, azt nem támogatják neki ezt, és emiatt van ez a felszínes, úgy tűnik, hogy el vagyok, és mindenki ezt is hiszi rólam. És a házra pedig ugye kijött azok a mély gondolatok, ami egy személlyel kapcsolatos. Itt az özvegyasszony az bárkit jelenthet ebben a pillanatban, és most azt nem firtatom, hogy ki az, de minden esetre úgy tűnik, hogy ehhez a személyhez őt egy nagyon mély ragaszkodás köti, egy nagyon szinte már toxikus ragaszkodás köti, és ez sem látszik a felszínen, de ott van. És akkor a nő részéről kijött az, hogy ő szomorú. Szomorú amiatt, mert titkok vannak az életében, vagy titkok vannak ebben a kapcsolatban, és megszűntek dolgok. De milyen dolgok szűntek meg? Erre kérdezzünk rá a tolvaj lapjával, hogy mi az, ami megszűnt. Itt a tolvajra kérnék bővebb információt, mi az, amit ebből megtudhatunk.
és a szomorúságra is kérek még. Hát ami megszűnt, amit úgy érez a nő, hogy megszűnt, azok a bizonyos találkozások, amelyeket ő korábban nagyra értékelt, aminek nagyon örült, de úgy látszik, hogy most már nagyon megritkultak, vagy akár teljesen meg is szűntek, és emiatt nagyon felerősödött benne a bizonytalanság érzése. Nagyon erős benne ez a bizonytalanság a kapcsolatot illetően. Tehát ennek a kapcsolatnak, hogy van-e még egyáltalán ez a kapcsolat, vagy érdemes-e még ezzel foglalkozni, vagy szóval minden, amit erről a kapcsolatról lehet tudni, ez teljesen bizonytalanná vált nála. És akkor megnézzük azt, hogy gondolnak ők egymásra, miután ezt láttuk, hogy ez a kapcsolat ilyen. 2 kérek arra, hogy gondol a férfi a nő ikerláng párjára. A férfi ikerláng hogy gondol a párjára. És 2 a nő részéről, hogy ő hogy gondol a párjára. Hát a férfiben nagyon nagy a remény, hogy a szenvedélyüket még megélhetik együtt. A nő viszont úgy tűnik, hogy nagyon sokat gondolkodik, méghozzá azt feltételezi, hogy a férfi az nagyon magányos, egyedül van, vagy bezárkózott is, visszavonult előle a magányába, és ezt gondolja most. Na de akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség a férfi gondolataiban. Mit jelent itt a szerencsétlenség? A férfi gondolataiban, és a reményre is kérünk szépen, hogy miben reménykedik. És úgy látom, hogy abban reménykedik, hogy ezek a bizonytalanság, ami most a kettejük közötti távolságot okozza, azok remélhetőleg megszűnnek, vagy csökkennek, és a szenvedélyeben való reménykedését, ezt megint itt van ez az özvegyasszony, akit szerintem az ő ikerláng párját jelenti, a női társát, és akivel nagyon is szívesen élné meg ezeket a forró pillanatokat, de a sima együttléteket, a sima beszélgetéseket is. Tehát nekem úgy tűnik, hogy ő mindenféle módon szeretné, vagy gondolkodik azon, hogy de jó lenne, ha együtt lennénk, így, úgy, amúgy, tehát minden szinten, és de jó lenne, ha végre ezt a bizonytalanság megszűnne. Lehet, hogy ő magában is érzi ezt a bizonytalanságot, tehát, hogy lehet, hogy ő tudja, hogy ő bizonytalankodik, és arra vágyik, hogy ő benne szűnjön meg ez a félelem és kétség, ami akadályként van itt jelen, mert a bíró azt is jelenti, nem csak a bizonytalanságot, hanem a döntésképtelenséget is, amikor tudja az ember, hogy nem akar, vagy hogy döntenie kellene, vagy tehát változtatni kellene, de nem meri meglépni. Tehát itt ezért gondolom, hogy ő például
lehet, hogy ezzel tisztában van, hogy neki változtatnia kellene a jelenlegi helyzeten, vagy az eddig követett módon, tehát ahogyan ő közeledett mondjuk, vagy viselkedett, de még nem tudja meglépni. Tehát még nem elég, nincs elég erre felkészülve, viszont ott van a reményeiben, hogy talán sikerül. A nőnél viszont ott vannak a gondolatok, hogy a férfi az magába fordult, és hogy sokat gondolkodik, amit látjuk, hogy azért valamennyire igaza is van, de egyébként mit gondol még a nő, és akkor kérnék a gondolatra. A gondolatra kérek még... Ami jött így közben, az, hogy túl sokat teketóriázik, és túlságosan is hagyja magát a körülmények által befolyásolni, túlságosan is ragaszkodik bizonyos helyzetekhez, ami már nem jó a számára. Ezt gondolja a nő. És akkor így most nem is kérdezek rá, mert itt nagyon sok minden kijött. Tehát az a lényeg, hogy a nő úgy gondolja, hogy a férfi rengeteget gondolkodik, és túlságosan a körülmények befolyása alatt áll. Jó. Megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt, és akkor annyit mondanék el, hogy természetesen a férfi és a nő felcserélhető, de más variációt azért azt úgy ne. Tehát, hogy ami kijön, azt a férfinál, az lehet, hogy a nőre vonatkozik a te esetedben, és ha nőre jön ki, az pedig lehet, hogy a férfira vonatkozik a te esetedben. Ez mindenkinél így másképp van. Ezt kérlek, hogy így nézd, és akkor lássuk, hogy ikerláng férfi jelölt tagja, az hogyan érez, mit érez az ő ikerláng társa iránt, ikerláng párja iránt, mit érez ő, milyen érzései vannak. És a nő hogyan érez a férfi párja iránt. Hát a férfi az nagyon kitartó, nagyon elkötelezett mellett, a nő mellett. Ő hűséges a gondolataiban, érzéseiben, mindenképpen. Hát a nőnél ezt nem mondanám el, tehát nála ott van ez a hazugság és a szerencse lapja. Az ő esetében olyan, minthogyha ő túlságosan is a sorsban bízna. Tehát ő az érzelmeit is, meg az egész kapcsolatot a sorsra helyezni át, de nem olyan értelemben, hogy elengedné, hanem ilyen kis trükkösen. Tehát úgy érzem, hogy ilyen a felszínen eljátsza, hogy akkor én átadom a sorsnak, és akkor legyen, ahogy a teremtő akarja, de valójában nem. Tehát mélyen belül meg nem adja át. Igazából csak ezt így mondja. Bocsánat, de én most ezt nagyon így érzem. De akkor megnézzük azt, hogy a férfinál ez a hűség és özvegyasszony, tehát az ő kitartása az valójában mit akar, úgyhogy kérnék még plusz információt az özvegyasszonyra.
még plusz információt, és a hűségre is kérek. Ahogy raktam ki az üzenetet, az jött közben, hogy olyan jó lenne beszélni, és elmondani, hogy milyen nehéz belül ezek a dolgok. Ez jön a férfi részéről nagyon, és utána a másik oldalon meg ugye kijött a gondolat és a váratlan öröm, ami megint csak azt jelenti, hogy ő nagyon sokat gondol, tehát megerősíti mindegyik ezt a kitartó elkötelezettséget a párja iránt. Itt ugye kijött a szerelem lapja is, amitől hát az a férfi kicsit össze van zavarodva, mert hát hogyan van az, hogy még mindig ilyen nagyon mélyek az érzései, és abban reménykedik gondolatban, hogy valami véletlen találkozás folytán azért csak lesz itt valami közöttük, legalább kommunikáció, vagy valami, tehát, hogy ő benne ilyen érzések vannak most így a nő felé. De akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a nő részéről a hamisság lapja, mi az a hamisságot, mit tudhatunk meg arról többet? Mi az a hamisság? És a szerencsére is kérek. 2. A nő az nagyon maga alatt van, és amit mondtam, ezt nem nagyon akarom, nem vonnám vissza, mert megint csak azt érzem, hogy nagy benne a félelem amiatt, hogy abszolút teljesen vége lesz ennek a kapcsolatnak közöttük, és hogy teljesen új irányt, új kapcsolata lesz ennek a férfinak, vagy van. Egyes esetekben lehetséges, hogy van családja és van gyerek is, és ezért a nőben nagyon nagy a félelem, és nagyon maga alatt van, és sokat is gondolkodik, hogy ez hirtelen egyszer csak megszűnik, vége lesz ennek a kapcsolatnak, és ezzel kapcsolatos az áltatás, tulajdonképpen itt a hamisság és a szerencse lapja, hogy akkor hát legyen úgy, ahogy a föntiek akarják, de valójában ez egy nem tiszta átadás, mert ha képes volna tényleg tisztán átadni, akkor tényleg jöhetne az a megváltás számára, amire itt valóban ő vágyik, de ebben a pillanatban úgy látom, hogy még nem tud a női ikelláng tag valódi mély önátadást megvalósítani így ebben a kapcsolattal ezzel a kapcsolatnak a vonatkozásában az égieknek. Szóval itt ezt a kettősséget érzem. Tehát, hogy a felszínen azt mondom, hogy jó, hát akkor én megcsinálom, meg odaadom, meg nem foglalkozok vele, és valójában a mélyben pedig még mérhetetlenül ragaszkodik. Ebből kifolyólag, hogy fél attól, hogy elveszíti végleg, fél még megbízni a teremtőben, az univerzumban, a sorsban, hogy számára jól alakulnak a dolgok, de ameddig itt tart, addig ez így meglátszódik mindenképpen, és nem csak előttem, hanem ugyanígy az égiek előtt is nem fognak addig segíteni rajta, mert nem szólnak bele. Tehát ameddig nem az ő hatáskörük,
hanem még magadnál tartod, például ha te vagy a nő, akkor ők addig nem nyúlnak hozzá. Csak akkor tudnak belenyúlni az égiek ebbe, vagy bármilyen dologba, hogyha tényleg átadjuk nekik, és akkor ők már a kezükbe tudják venni a dolgokat, és tudják úgy irányítani, ahogyan arra szükség van. Na, akkor most megnézzük, hogy a következő 1-2 hétben ennél az ikerlángpárnál lesz-e valamilyen változás a jelenlegi szituációhoz képest, és akkor az a kérdésem, hogy ennél az ikerlángpárnál a következő 1-2 hétben hogyan alakul a kapcsolat, és erre 2 kérek a férfi részéről most, és 2 a nő részéről. Nagyon érdekes, a férfinál ugye a jelenlegi helyzetre volt a ház és az örvendezés, itt meg most a lelkész és az örvendezés. Tehát a férfi részéről nagy változás nem mutatkozik, ha csak az nem, hogy most valamennyivel mélyebben is ez a felszínes örömök, tehát mélyebbre húzódik a felszínes örömöknek a határa. Nem tudom most ezt hogyan magyarázzam el, de mindjárt rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg erről bővebbet. Ez a felszínes örömökre vonatkozóan, és a lelkészre is kérek. Nagyon hasonló jött ki. Tehát, hogy a férfinál a párja iránti vágyakozás az nem szűnik meg. És az sem, hogy bizonytalan továbbra is abban, hogy mi az, amit kellene, és ezt nagyon mélyen magába is temeti ezt a bizonytalanságot. És talán ezt jelenti itt most, hogy a lelkész jött ki ezzel a bizonytalansággal kapcsolatban, hogy sokkal mélyebbre süllyesztette le magában ezt a bizonytalanságot, mint ahol most van, tehát a elkövetkezendő 1-2 hetes időszakban. Ő nem gyógyulni fog. Vagy legalábbis még nem a kivezető szakaszban lesz a gyógyulásnak, hanem ő még a nehézségét éli meg a távol létnek, ahol még szenvednie kell ahhoz, hogy megértse a kapcsolat lényegét, és ez a mély vágyakozás benne, ez a szenvedés része. És a nő részéről kijött a hűség és a gyermeklapja. Valami fajta új elköteleződést mutat ez, de akkor kérnék szépen erre plusz információt, hogy mit jelent itt a gyermek. Mi ez az új az ő oldaláról? És a hűségre is kérnék szépen. Amit az előbb mondtam az érzéseknél, ez olyan, minthogyha nagy küzdelmet okozna ennek a ikerláng női felének. Ez a belsejében nagy félelmeket, a veszteségtől való félelmet, szinte belebetegszik abba, hogy az elengedésbe.
Arra csak azt tudom tanácsolni, hogy ha szoktatok imádkozni, akkor kérjétek ezt a segítséget, hogy ezt segítsenek, hogy ezt az elengedést meg tudjátok tenni. Most a teliholdat követő időszakban nagyon támogatóak az energiák, úgyhogy ilyenkor még fokozottabban tud a számotokra segítség érkezni, hogyha ezt így eldöntitek magatokban, és nem akartok tényleg ilyen mélyen betegedni ebbe a szituációba. Ha külön vagytok, és ugye ünnepek jönnek, akkor ez is nagyon nehezítheti a dolgot, ezért mondom, hogy nyugodtan lehet azt, hogy kérjétek azt, mindegy, nem kell megnevezni, hogy kitől kéritek, csak úgy el lehet mondani bele a sötétbe este, amikor senki nem hallja, hogy kéred, hogy segítsenek abban, hogy ezt el tud végre engedni, vagy hogy mi az, ami miatt nem tudod elengedni, mert itt megint azt látom, hogy nagyon szenvedsz ettől, és ez így neked nem jó. De hát a kapcsolatnak sem, mert ettől nem fog fejlődni, de ez számodra nagyon rossz. A férfinél is rossz, de nálad látom, hogy sokkal nagyobb az önpusztító része, mint nála. Ő ezt valahogy ilyen, mint hogyha már hozzászokott volna, hogy ilyen nehézségekkel kell megküzdeni, és nálad ez sokkal intenzívebbnek érzékelem most. Úgyhogy ha ez téged érint, akkor ezt tudom javasolni, hogy így próbáld meg kérni a segítséget, és arra, hogy át tud adni, hogy el tud engedni ezt a kapcsolódást, nem a szerelmet kell megtagadni. És itt megint ez a lényeg, hogy nem azt kell hogy megtagadod a szerelmet, szeretheted őt, de be kell látni, hogy te nem tudsz tenni semmit, és ez az elengedés része, hogy belátod, hogy tehetetlen vagy, és átadod, hogyha van nektek még dolgotok, akkor aki ebben tud segíteni, azt segítsen, úgy, ahogyan kell, ahogyan lennie kell, és kész. És ez a segítségkérésnek és az elengedésnek is a lényege, és ebben lehet kérni a segítséget. Én úgy látom, hogy most ez várható a következő 1-2 hétben, illetve a jelenben. Hát nem tudom, hogy hányotokra fog ez rezonálni, hányotok ott de összekeverednek a betűk, szavak. Szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és köszönöm, hogy megnéztétek. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, hogyha megírod, hogy mit gondolsz. Azt is, hogyha kapsz visszajelzést, vagy egyáltalán bármit, minden közlésedet szívesen veszem és olvasom, és mindannyiótoknak minden jót kívánok, sziasztok!